Jó, megy. Figyelsz korai rajtra. 5, 4, 3, 2, 1, rajtolsz. Korai vagy. Sima bal hosszú. 50 bal egyben fék, az 50 bal egyben fék, jobb 2 vége poros. Bal egyben fék, jobb 2 vége poros, majd 100-ra mész. Sima jobb bukkan, sima bal. Sima bal jobb 2, sima bal jobb 2 vége törik, sima bal jobb 2 vége törik. Toljad. 50 jobb ív, 50 jobb 3 tőkoszos, jobb 3 tőkoszos lehet. Itt mész szépen. Nyomjad. 50 bal 2, 50 bal 2 koszos bukkan, itt a katlamba vagy. Bal 2 vége benti, jobb 3, bal 2 vége benti, jobb 3 tőkoszos, jobb 3 tőkoszos, és sima balban mész tovább. Jobb egy erős, bal 21 nyílik, bal 21 nyílik, bal 2, bal 21 nyílik, bal 2. És itt jönnek az ívek. Itt vagyunk a bal 2. Mész, nyomod, jobb ív, bal ív. És 100-ra mész, bal egy erős hosszú lesz, majd 150, bal egy erős hosszú lesz, majd 150 mész. 150 jobb 21, majd bal ív, jobb ív. Nyomod. Bal ív, jobb ív. És a sima bal vége fék, mert bukkan, és jobb 4-be mész. Így van, jobb 4-be elfordítod. Nyomjad. És bal 1. 30 bal 3 rövid, bal 3 rövid. 100 bukkan előtt fék, jobb 4. 100 bukkan előtt fék, jobb 4. 100 balív, 100 balívben mész, 100 balívben mész, majd 100. Bal 2 hosszú, jelesfánál törik, bal 3-ra, jelesfát szembe fogod figyelni, mert bal 3-ra fog törni. Bal 3-ra fog törni. Itt a bal 3 törik, majd sima jobban mész tovább, sima jobban tolod. 50 jobb 2 tempózod, 50 jobb 2 tempózod. 50 bal 1, 50 bal 1, erős, nagyon hosszú, óvatos, bal 1 erős, nagyon hosszú, óvatos, és 150-ben mész tovább, 150-ben mész tovább, és a bal 2-t megfékezed, jobb 2-t korláthoz teszed, bal 2-t megfékezed, jobb 2-t korlátra ráteszed, mert bal 1-ben mész. Itt a bal 1, 30 sima bal, sima jobb, sima bal, 50 bal 12, bal 12-ben vagy hosszú. Itt van a bal 12. És sima jobb egy jobb 3-ra törik, jobb egy jobb 3-ra törik, itt törik jobb 3-ra. 50 jobb 1, 50 jobb 1. Majd sima bal 100, sima bal 100, a bal 21 erős lesz, a bal 21 erős. És sima jobb. És sima jobban mész tovább. 50 bal 2 törik, 50 bal 2 törik, és a jobb 2-t azon tempózod, bal 2 törik, és a jobb 2-t itt tempózod. Tempózod szépen, tempózod, nyomod. 50 sima jobb, 50 sima jobb, 50 sima bal után bal 2, sima bal után bal 2. Itt mész. És 50 bal 2 tőkoszos, 50 bal 2 tőkoszos, majd 50 bal 1 jobb 1-ben mész, és érkezünk a katlan elejéhez, 50 jobb 2-re mész, ezt tempózod, itt szintén az 50 jobb 2 tempózod, itt a jobb 2 tempózod, és 50 jobb 1-től fékes koszos, mert bal 4-be mész, bal 4 katlanban vagyunk, bal 4 vége jobb 2-től, nyomod, nem veszed el, nyomod, jobb 2-t letövezed, 50 sima balra mész, 50 sima balra mész, 50 bal egy tempótő, 50 bal egy tempótő, és 100 a jobb 2, 12, ez az óvatos, tudod, ez 3-szor fog törni, erre vigyázol, itt beengeded, itt picit megfékezed, és mész, és nyomod, sima bal kistőre mész, sima bal kistő, 100 bal 2 erős lesz, 100 bal 2 erős lesz,
így van, szép, mész, nyomod, 100 féktáv koszos bal 3-ra mész, 100 féktáv koszos bal 3-ba mész, és nyomod, 50 bal egy tempótő, 50 bal egy tempótő, és jobban bukkan fék, jobb egy bukkan fék, és jobb 3 törik, itt mész, így gyönyörűen 50 sima bal, 20 bal 2-tő, itt a bal 2-tő, 50 bal 2-tő, jobb 2 végerős, és bal egy tempótő, 50 jobb 1, és bal 2 fékes, mert jobb 4 erős, óvatos lesz, így van, elfordítod, és 150-en padlózod, itt padlózod végig, féktávra figyelsz, mert sima jobb, 50 jobb 2, hosszú, jobb 2, nyomod, itt nyomod, nem veszed el, nyomod, és beér.